Sziasztok! Megnézzük, hogy a szeretett személy, mi a helyzet vele. Mit lehet róla tudni, mi van, min gondolkodik-e bármi is veletek kapcsolatban. Érez-e irántatok valamit, vagy egyáltalán hogy van ez a szeretett személy. És mielőtt ebbe belemerülök, elmondom azt, amit még az agyamban van, hogy az 50%-os hála akció az még megvan, az ingyenes keret az már lezárult, de még mindig igénybe tudjátok venni minden szolgáltatásomat, amit a honlapon megtaláltok, és a leírásban a linket féláron. Úgyhogy ez még a jövő vasárnapig, az még bőven él, úgyhogy csak nyugodtan igyekszem, és most még a hétvégét is beterveztem, hogy munkára, mert ha már egyszer megígértem, vagyis hát nem megígértem, hanem hogy én eldöntöttem, hogy így próbálom kiegyenlíteni az adok-kapok egyensúlyt közöttünk, akkor nem szeretném, hogy ti meg sokáig várjatok, így ezért igyekszem, és ne kíméljetek, úgyhogy rajta csak bátran kérjétek a egyéni követéseket, ugyanezt videóban is tudjátok kérni, hát most nagyon-nagyon-nagyon kedvezményes áron, a 3-as kapcsolatit is. A videós az azt jelenti, hogy ugyanilyen videót csinálok, csak ott éppen a ti energiátokra kapcsolódom rá. Ezt jelenti a videós, tehát nem azt, hogy videó kapcsolódáson keresztül kapcsolódunk, hanem ezt már, hogy ez ügyben is kaptam kérdést meg e-mailt, úgyhogy ezért mondom el. Na, jó, akkor haladjunk. És akkor az a kérdés, hogy mit lehet tudni erről a szeretett személyről, mi van most vele. Szóval, hogy van ez a szeretett személy, aki lehet férfi, nő, a saját helyzetetek szerint. Szóval az a kérdés, hogy mit lehet tudni, mi van velem most, mit gondol, hogy van. Hát lehetséges, hogy ő most egy új valóságot él. Egy olyan új valóságot, hogy egy új életszakasz indult az életében. Nagyon keveseknek adatik meg, hogy valódi újjászületésben legyen része. Például akiknek most a Plutó az egyes házukban jár, vagy a 12-es egyes ház környékén, hát nekik valószínűleg ez egy újjászületés felé halad, és ez a személy is úgy látom, hogy ebben az állapotban van, mert itt a gyermek az kifejezetten egy új dolgot jelent. Lehetséges, hogy van olyan szeretett személyetek, akinek ténylegesen gyermeke vagy unokája születik, de itt sokkal inkább azt érzem, hogy ő maga megy át egy lelki tisztító tűzön, ő maga áll az ítélőszék elé, és ő neki magának kell azokat a fizikai síkon megélt, illetve megcsinált dolgairól elszámolni, ami hát abba a helyzetbe juttatja, hogy sok-sok küzdelem és betegség, meg fáradtság után majd őt ebbe az újjászületés állapotába, ebbe a megtisztult állapotba juttatja. Mondhatom úgy is, hogy előkerül az az énje, akit egész életében jó mélyre elrejtett.
És képzeljétek el, hogy amikor gyerekként azt tapasztaljuk meg, mondjuk, hogy a szüleinknek valahogy mi nem vagyunk elég fontosak. Azt tapasztaljuk meg, hogy mindegy, hogy milyen jó dolgokat csinálunk, sosem velünk példálóznak, hanem a másikkal vagy a szomszéd gyerekkel. És ez így innen indul el, hogy az ember elkezdi magát leértékelni, és elkezdi ezt az önértékelését elrakni jó mélyre. És akkor jön majd később az iskolában a tanítónéni, a haverok, később a középiskolában is sikerül biztosan olyan tanárt kifognia, aki hát megtépázza még jobban azt a maradék kis önbecsülését, és végül fölteszi a koronát az egészre egy olyan pár, első szerelem, tök mindegy. A lényeg az, hogy egy olyan valaki, aki aztán ezt a maradékot is jól megrúgdossa, megtapossa. Úgyhogy a szegény egónk, akik mi vagyunk, az azt csinálja, hogyha ennyire rossz ember vagyok én, akkor ezt jó mélyre el kell dugni, hogy ne lássák, és akkor elkezdünk ilyen különböző jó pofis, meg én egy vállalható vagyok, meg én egy csapattag vagyok, szóval mindenféle szerepeket felvenni, mert a valódi szerepünket, vagy a valódi lényünket elrejtjük, hiszen eddig csak rúgást kaptunk érte. Na most ez a személy egy hasonló procedúrán mehetett keresztül, mert ő most azt éli meg, hogy az élet bántja, de azért, hogy most visszafele játsza ezt a folyamatot. Hogy vegye elő onnan mélyről ezeket a sebeket, megélt énjét, azt a szemét, aki valójában, és szülessen újjá. És ahogy nem volt fájdalommentes az, amire sikerült jól eldugni magunkat elől is, a személyiségünket, a szívünket is például, ugyanannyi fájdalommal jár azt elővenni. Tehát ha ebbe így belegondoltok, akkor így megérthetitek, hogy miért nem akaródzik senkinek se önismeretbe belekezdeni. Hát ezért, mert valahol a lélek tudja, hogy az nagy fájdalmakkal fog járni, hiszen amíg ide jutottam, az is fájt. Na de akkor megnézzük, hogy mit mond itt a bíró még. Mit mond még itt a bíró? Hát azt mondja a bíró, ra kijött lapok, hogy nagyon mélyen elgondolkodik a dolgairól, és rengeteget tölt a saját belsejével, a saját bölcsességével. Ez a mélyen elgondolkodás, ez igazán mélyre viszi őt, és ott időzik. És mint ahogy az előbb példaként elmondtam, ehhez nem vezet más út, csak ez. Mármint az újjászületéshez. És itt tökéletesen megmutatják a lapok azt, hogy ez hogyan megy végbe bennünk. A hamisságra is kérnék szépen. És bizony ehhez azt akarják az égiek, hogy sok szokásunkkal, sok kedves dologgal hagyjunk fel. Kedves, nem is biztos, hogy kedves dolog, csak már olyannyira a mindennapjaink része lett, hogy azt hiszük, hogy kedves. De amikor például kimegy az életünkből egy szokás, akkor egy idő után rájövünk, hogy tulajdonképpen nem. Erre mondok egy példát, tehát amikor az ember dohányzik, el se tudja képzelni az életét anélkül, hogy a kávét úgy issza meg, vagyis a kávét cigi nélkül issza meg. Viszont amikor leszokik az ember a cigiről, akkor eszébe sem jut, hogy a kávét cigivel kéne meginnia. Tehát, hogy ilyen jellegű szokásváltozásról beszélek, és az olyan, mint hogyha az égieknek, hát vagy nem is az égieket mondom én, hanem
hogy ennek az újjászületési folyamatnak a része ez, hogy bizonyos részünktől, bizonyos szokásainktól, attól meg kell válnunk, és hát most gondoljatok bele, nem mindegyiktől válunk meg szívesen. És vannak ennyire raffináltak az égiek, hogy pont olyantól akarnak megválni, tehát azt akarják, hogy olyantól váljunk meg, ami kifejezetten örömtelinek éljünk meg. Szóval, hogy jól ki van ez találva a legtöbb esetben, és ez a szegény ember is most pont ilyesmin megy keresztül. És a betegségre kérnék szépen, mert egyáltalán nem csodálkozom azon, hogyha ezek után ő ezt nem élvezi. Bizony nem ám, de az a helyzet, hogy ennek a nagy változásnak meg kell fizetni az árát is. És őszintén szólva, amikor én ilyen helyzetben, vagy ilyen szituációban voltam, hát ne tudjátok meg, hogy hányszor replikáztam az égiekkel, hogy ezt nem érdemlem meg. Szóval mindenfélét nagyon is vitába keveredtem velük, és itt is azt látom, hogy ő is egy hasonló, hát nem biztos, hogy ugyanúgy vitázik vele, mint én, mert én azért oda mondogattam, de nem élvezi, mondjuk ezt az átalakulást. Tehát amikor az ember, úgy látom, hogy ez az újjászületés előtti pillanatban van. Most valahogy az a Harry Potter jelenet jött így a képe, vagy elém, amikor a főnix madár mielőtt elhamvadt, és ott volt, Harry bement a Dumbledore szobájába, és akkor nézte a madarat, és meg akarta simogatni, az meg elhamvatott. Tehát, hogy pont a hamvadás előtti időszakában vagyunk, akkor látjuk, amikor ezt a jelenetet itt, amikor a Harry belép a szobába. És ez az újjászületés előtti időszak lesz, és azért van ott a gyermek az elején, hogy meg fog történni, de csak rajta múlik, hogy mikor. Hát szóval ez a szeretett személy most nagyon is nehéz pillanatokat él meg, de mint sokszor elmondom, hogy amit nekik mondok, azt valamilyen szinten nektek is meg kell tapasztalni. És lehetséges, hogy ti is hasonló mentek keresztül, főleg, hogyha nagyon szoros köztetek ez az érzelmi kapcsolódás, akkor biztosan hasonló átmenetben vagytok ti is, és akkor azért beszéltem ilyen részletesen róla, hogy halljátok azt, hogy ez egy teljesen normális eljárás, mondjuk, amikor az embernek ilyen életszakasz jön, vagy életszakasza van, és akkor megnézzük azt, hogy egyébként meg hogyan gondol rád, vagy gondol-e rád még ez a szeretett személy? Mit gondol rólad ez a szeretett személy? Vagy ebben a helyzetben képes-e egyáltalán rád gondolni? Jó, tehát az a kérdésünk, hogy a szeretett személy a nézőről mit gondol. Nagy baj nincsen. A nagy baj nincsen, mert ő úgy gondolja, hogy az égiek küldtek téged az ő életébe, és ő emellett a gondolat mellett kitart, bár időnként megtapasztalja a veled való kapcsolatnak a hátulütőjét is, a negatív oldalát is, de akkor a hamisságra kérnék szépen, hogy mit jelent itt a hamisság. Édesem, hát persze, hogyha megtapasztalja, amikor ennyire vágyik arra, hogy együtt legyetek, és ennyire vágyik arra, hogy
hogy megélje veled ezt a szerelmet, de nem lehet. És itt a nem lehetem van a lényeg, hogy ő úgy gondolja, na hát ez nagyon passzol, amit az előbb mondtam, hogy ő még az újjászületés előtt van, mert egóból ő úgy dönt, hogy de nem lehet. És még itt áll az átváltozás előtt, ez is a halálnapja is ugye a nagy átalakulást jelöli, de itt most azt jelenti, hogy a nem lehet miatt van az, hogy most ti nem vagytok együtt, nem élitek közösen az életet, külön vagytok. Illetve lehetséges az is, hogy ő úgy gondolja, hogy a különlét az, amire nektek most szükségetek van, vagy amit ő elképzelhetőnek tart. És itt akkor arról beszélek ismét, hogy az, hogy mi mit tartunk elképzelhetőnek, hogy mi az, ami szerintünk lehetséges, meg megoldható, az pont más, mint amit az életünkben ez meg van írva. És ha ragaszkodunk ehhez, hogy szerintünk mi az, ami megoldható és elfogadható, azt megtehetjük, csak majd az árát azt mi fizetjük meg később, sokkal később. Csak akkor már nem biztos, hogy összefüggésbe hozzuk ezzel. Most a hűségre kérnék szépen, mi az a kitartás benne? Egyes esetekben ugye lehet, hogy valakinek kapcsolata van, más esetekben pedig lehetséges, hogy arról van szó, hogy beszéltetek, vagy hogy mit jelent egyikőtöknek, másikótoknak például egy ilyen elkötelezett kapcsolat, és hogy az tulajdonképpen azt is jelenti, hogyha a két személy egy ilyen kapcsolatba kerül, egy ilyen elkötelezett kapcsolódásba, akkor az magával vonja azt is, hogy a hiányállapot, az üresség állapota az hátra marad. És most közben még az is eszembe jött, hogy ugye nagyon sokszor lehet hallani, főleg a katolikus, tehát nem csak a katolikus, hanem inkább így mondom, hogy az egyháziak részéről, hogy a házasság az egy szent kötelék. Igen, és itt így van. Amit az egyház Isten színe előtt kötünk, az valóban egy életre szóló szent kötelék. De akik nem ott kötik, hanem például csak polgári esküvőjük volt, az nagyon sok esetben azért is történik úgy, mert a lélek valahol tudja, hogy annak a másik személynek én nem akarom, az Isten színe előtt nem akarok elköteleződni. Ezért csak a polgárit kötik meg. A polgári az viszont tulajdonképpen egy szerződés, egy olyan szerződés, ami egy bizonyos feladat megtörténtére szól, és például, hogy létrehozunk közösen a családot, hogy a kettőnk vérvonala egyesüljön, mert bizony ez is lehetséges ilyen profán szerződés, amit polgári esküvőn szentesítünk, és amikor ilyenről van szó, és lehet, hogy most néhányan, akik itt vagytok, ezt nem szívesen halljátok, de azt gondolom, hogy lenni kell valami különbségnek a kettő között. Tehát nem véletlenül van az, hogy hogy az egyik ember az pillanatok alatt tud a másik személlyel egyházi esküvő, tehát ez az egyház előtt is megesküdni, a másik pedig csak a polgári választja, illetve még az sem. Tehát akik csak együtt élnek, azok meg még azt sem vállalják be,
hogy ők szentesítsék, vagy törvényesítsék a kapcsolatokat. És itt nagyon-nagyon fontos, most úgy érzékelem, hogy az ő veled kapcsolatos gondolataiban ennek nagyon fontos a tisztázása, hogy magában tisztázza ezt. Lehetséges, mint mondtam, hogy van neki egy kapcsolata, és hogy ezt így helyére rakja. Mert láttam már olyat is, hogy volt egy polgári esküvője, és aztán az megszakadt, és a másodiknál pedig meg sem fordult a fejébe, hogy ne egyházi esküvő legyen. Tehát, hogy azért mondom, hogy a lélek tudja, hogy ki az ő valódi társa. És ugyanaz a személy fiatalon mondjuk nem köt egyházi esküvőt, egy 10 évvel később meg már anélkül el se tudja képzelni az életét. Szóval, hogy ennek itt valami súlyosabb dolog is van a háttérben, és én erre jutottam, hogy azért, mert hogy a lélek tudja, hogy kihez tartozik, és ha nem azzal akarom éljen összekötni az életemet fizikai síkon, akkor nem ösztökél arra, hogy akkor menjünk, és akkor esküdjünk meg templomban. És itt neki lehetséges, hogy most ez az átgondolandó feladata van veled kapcsolatban, illetve nem az, hogy te veled hogyan kössön, hanem az, hogy lehet, hogy veled kapcsolatban érzi ezt a késztetést, amit korábban nem. És hogy ez hogyan van, meg miért így van. Szóval lehet, hogy ő pontosan ilyeneken gondolkodik, amiről most én beszéltem, és neki ez kell majd a nagy átalakuláshoz még, hogy ezeket így tisztázza magában, azt is, hogy például hogyan áll ő a hithez, és ebben te, a lényed segíti őt, a lényed. No, és akkor megnézzük, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, mit érez a néző iránt ez a szeretett személy, milyen érzései vannak. Hát egyszerűen megőrül a vágytól, mondhatom így. És sútba dobja minden elvét, és csak arra vágyik, hogy végre ezt a mérhetetlen vágyat, ami benne van, ezt meg tudja élni veled. Hát, most akkor a tolvajra kérnék szépen, hogy mi az, ami itt hűséggyanánt hátrahagyna, és sútba dobna mindent. Mindent, ami az olyan félelme, ami elbizonytalanítja őt, félelme az új kezdettől, az új élettől, esetleg a veled való együtt újrakezdéstől. Tehát együtt újrakezdés, ez jó kifejezés, tehát, hogy veled kezdi újra az életét, ti ketten együtt. Na, ezt akartam mondani. És a betegségre is kérnék szépen, hogy ez mit jelent itt, mit tudhatunk meg az ő érzéseiben. Hát, az, hogy ő már jó régóta, tulajdonképpen amióta találkoztatok, azóta benne vannak ezek a nagyon mély érzések, és ez csak egyre fokozódik benne, erősödik. Tulajdonképpen az szokott történni, hogy amikor így szándékosan, tehát ott van ez a mély érzés csírája benne valakiben, és szándékosan távol tartja magát, vagy más őt ettől az általa szeretett személytől, akkor az az érzések, azok egyre erősödnek. Tehát ez a tiltott gyümölcs esete, hogy ami tilos, azt még inkább akarjuk. És ez így, ezt érzékelem, hogy nagyon-nagyon-nagyon akar téged, és minél inkább akar téged,
annál jobban mélyül a szerelme. És ez látszik itt, hogy az ő szerelme egyre erősebb irántad. Megnézzük akkor, hogy mire számíthatsz tőle a következő néhány napban, egy hétben. Szóval ez a szeretett személy, a néző mire számíthat ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben? Erre kérnék szépen most. Mire számíthat a néző? Mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől? Tehát, ahogy kiraktam a kevés pénzt, akkor az jött vele mindjárt együtt, hogy semmire, tehát semmi konkrét a dologra, viszont a gyermeklapjával azért egy kicsit elvették az élét annak, amit én éreztem, mert ahogy jött ez a szó, hogy semmire, akkor olyan mély szúrássá érzékeltem, tehát mint hogyha szíven szúrtak volna, és akkor ezzel a gyermekérzéssel, vagy a gyermeklapjával pedig azért tompult, mert a gyermeklapja meg azt jelenti itt, hogy tulajdonképpen semmire, de semmi változásra, és mégis lesz változás. Valami finom, valami kevés, az energiában lesz változás. A kettőtök között meglévő energiában, mert ugye ott az előbb már mondtam, hogy minél inkább tartja távol magát, vagy az élet őt tőled, annál inkább erősödik benne az utánad való vágy, és ennek bizony elkezd megnyilvánulni, és ezt jelöli itt a gyermek. És akkor most a levélre kérnék szépen. Mert bizony nagyon szeretne arról veled beszélni, hogy hogyan tudnátok ti találkozni, vagy hogyan tudná ő megélni azt az érzést, amikor veled van. Mert itt a pénz egészen arra utal, itt a pénzlapja, hogy azért ő gondolkodik azon, hiába csak energetikai szinten éli meg ezt az új energiákat, de nagyon gondolkodik azon, hogy ezt a valóságban, testi minőségben hogyan lehet megélni. Úgyhogy most a bíróra is kérnék szépen. Vagy a kettőtök elválására gondol, és azt idézi újra és újra az eszébe, vagy pedig egy olyan helyzetből akar ő kiválni, elválni, lehet ez munkahelyről is, ha arról van nála szó, hogy azt megváltoztatni, lehet egy párkapcsolatot lezárni, tehát ő neki ez az energetikai változás, amit itt mondtam, hogy valami nagyon finom történik, az lehetséges ez, hogy ő ilyen gondolatokat vesz a fejébe, ami korábban nem volt rá jellemző, tehát hogy ő lehetségesnek tartja egyáltalán, hogy erről gondolkodjon. Korábban nem nagyon voltak ilyen lapok, vagy nem nagyon volt ilyen, hogy ilyenen gondolkodna, és itt most megint óva intenék mindenkit, akinek a helyzete nem hasonlított eddig erre, amit most itt elmondtam, nem változott meg 180 fokot a korábbi, most sem, tehát ez akkor nem rád vonatkozik. Azok a mondatok, amelyik ilyen általános, is bárkire érvényes lehet, akkor az a tiéd, amit ebből elvihetsz, és azért talált meg téged a videó, de az, hogy most nálad
a szeretett személyed éppen esetleg egy válláson, vagy egy munkahelyváltáson, vagy egy lakhelyváltáson gondolkodik, akkor ez nem rád vonatkozik, jó? Úgyhogy nagyon-nagyon érdekes. Nem gondolom, hogy megint, hogy azt kellene ebből megélni, hogy jönni fog, és akkor hú, együtt leszünk, és hú, de jó. Minden ilyen kapcsolódás türelemre tanít, és ez is a türelem tanulás része. És köszönöm szépen, hogy itt vagytok és megnézitek, és köszönöm, ha megírjátok azt, hogy például a karmáról beszéltem, meg az egyéb ilyen megélésekről, hogy ezt hogyan érintett titeket, hogy gondoljátok ti. Ezt szívesen veszem, hogyha megírjátok, mert én azt gondolom, hogy eddig mozogtam egy környezetben, és most itt veletek egy más világ, egy más nézőpont is beérkezhet hozzám, és annak örülök, és én szívesen változtatok az enyémen, hogyha azt úgy látom, hogy az beleillik, és vagy elfogadhatóbb, mint az enyém. Úgyhogy köszönöm szépen még egyszer. Ha kérdésetek van, tudjátok, a leírásban mindent megtaláltok, ami egyrészt hozzám irányít, másrészt a szolgáltatásokhoz. De köszönöm egyáltalán azt, hogy itt vagytok, és feliratkoztok, és lájkoljátok, és kommenteltek a videót, és mindenkinek minden jót kívánok cserébe. Sziasztok!